10 másodperc. 5, 4, 3, 2, 1. Megyünk! 50-re, bal 3 tövön, bal 3 tövönből, jobb 3 tövön, egyből, jobb 3 tövön. 50-re, hív, majd bukkan. Hív, után bukkan, így bukkan. Hol jön a jobb 4, ez is nagyon tövön. 50-re. Sima jobb és sima bal. Sima jobb és sima bal, nem veszed el, nem veszed el. Széles végén bal 3 fölfele. Bal 3-ból 200 dombra föl. Majd domb végén. Jobb 3 le, majd 50. 50-ből bal 4, oda tetszik, vagyunk. 50 bal 4, majd 200 dombalján. Dombalján jön a jobb 5, jön a jobb 5. Fogd meg, azaz. Majd 100, 100-ból jobb 3. Jobb 3, ezt is megfogod, ezt is megfogod. Ez az, itt jön a két vízátfolyás. Bukkan, ez is nagyon bukkan, nagyon bukkan. Jobb 33, jobb 33-ból jön a bal 32, bal 32, bal 32-ből. Jobb 3, bal 3, jobb 3, bal 3, fogd meg, azaz. Ebből bukkan, majd jobb 3. Megfogod, jobb 3, majd cél, jobb 3, majd cél. És itt vagyunk, megjöttünk. Jó volt, látja.